panasz a rosszabb életkörülmények miatt, 10 milliós tartozása van, de jobb lakást szeretne egy pécsi nő. Fagyosak az éjszakák, megteltek a népkonyhák és a melegedők. Pécset még nem, Vajszlón már ölt a gomba, a fagy beálltával lassan vége a szezonnak. Napi 500 doboz cigit kell eladni, 80 ezer forint keresetért, a trafik törvényről tájékoztattak Pécset. Köszöntöm a Pannon Televízió nézőit, híradónkat látják. Rosszabb helyre került a korábbinál, ezért panaszkodik egy bérlakásban élő nő. Azt mondja, betegsége miatt nem tud élni a jelenlegi otthonában. A járandóságából még tüzelőre sem tud pénzt kiadni, ezért a bútoraival fűt. Az önkormányzat azt mondja, a nő több milliós hátraléka miatt csak a jelenlegi lakrészt tudták adni. Ez most vágta össze szerintem a szomszédom, mire hazaértem. Ez a dohányzó asztalom volt a szobabútoromhoz, igen. Két fotel már elment. Igen, két fotel már eltüzeltük. A bútoraival fűt Szijjártó Zsuzsanna. Azt mondja, nem tud tüzelőt venni. A WC kint van, lépcsőznie kell a szobában, mutatja a lakrészét. Korábban egy kétszobás önkormányzati panelban élt, onnan ki kellett költöznie a hátraléka miatt. Ezt az udvari egyszobás lakást kapta helyette, de elégedetlen a körülményeivel. Én azt elfogadom, hogy mit csináljak magam egy kétszobás lakásban, nem is kell. Na de ezt a körülményt azért már engedelmet. Egyáltalán az, hogy olyan betegségeim is vannak, hogy arról inkább talán majd később egy kicsit. A másik meg az, hogy azért, hát bocsánat, de ez nem fehér embernek való ez a körülmény, ami itt van. Érszűkülete miatt leszázalékolták. Összesen 64 ezer forint a járandósága, ebből kell megélnie. Egy jogvédő szervezetet is felkeresett. Zsuzsinak tüzelőt próbáltunk szerezni, lehet, hogy a hétvégére valami kis kevéskét, nem sokat dobozva, vagy mit tudom én, élelmet tudunk hétvégére hozni, úgyhogy kezdenek jönni az adományok, csak nagyon lassan. Az önkormányzat szakbizottságának elnöke azt mondja, ennél jobb lakást nem tudtak adni a nőnek. 8,5 milliós bértáv tartozás és 1,5-2 milliós lakbértartozással több éves folyamatos együttműködés elmaradása mellett született meg ez a döntés. Múr Eszter azt mondja, megérti Szijjártó Zsuzsanna helyzetét, de 10 milliós tartozással csak egy kisebb rezsijű lakást tudnak adni. A hölgy szempontjából, hogy idősebb és érszükület megbetegedés, hogy későbbiekben tartósan nehézséget okozhat, hogy egy két lépcsőfokos szint különbség van a lakáson belül, ezt esetlegesen a jövőben majd meg fogjuk próbálni kezelni, de azt is ugyanolyan feltételmet, hogy sajnos csak ugyanilyen komfortfokozatú lakást tudunk biztosítani. Múr Eszter szerint így is humánus volt az önkormányzat, hiszen hiába volt bírósági végzés, 2 évig még maradhatott a korábbi lakásában, csak azután költöztették át a kisebb komfortfokozatú helyre. Az elmúlt napok hűvös éjszakái miatt megteltek a népkonyhák és a melegedők a városban. Idén is több a hajléktalan Pécset, évről évre csak nem 20%-kal nő az otthontalanok száma. Még jóval az ebédosztás után is tele volt a névtelen utcai népkonyha, az utóbbi napokban megnőtt a forgalom, a hidegben egyre többen jelentkeznek a meleg főttételért. Ez az asszony, bár arcát nem vállalta, elmondta, neki évek óta választania kell, eszik vagy albérletet fizet. Ez a 22.800 járadékomon főiskolát végeztem, és az albérlet az 20 ezer forint, a bérlet pedig 3003, így ennivalóra semmiképpen, egyáltalán semmilyen ennivalóra nem jut, még a bérlethez úgy adják a 300 forintot, mert 22.800-ból 20 az albérlet, és 3003 a bérlet. Hát majdnem, hogy az utcán vagyok. Hát én voltak éppen már 22 éve kilakom az utcán. Van nekem egy olyan helyem, hogy sorsfészek becerévileg elnevezve, egyedül vagyok, személyes utcaim ott vannak, nem osztok, nem szorzok, nem kapok, nem adok. Ez az utcai lét az annyira leamortizálja az embert, mind mentálisan, mind fizikálisan. Évről évre 15-20%-kal nő a hajléktalanok száma. Pécset már több mint 1500 otthontalanról tudnak a szakemberek. Persze közülük nem mindenki kér segítséget, mondja Hajdú Krisztián. Van olyan, aki az intézményrendszert ugye egész évben használja, tehát télen-nyáron benn van, benn lakik az éli medékhelyen, benn ebédel a névtelen utcában, benn van a nappali melegedőben. Vannak azok, akik mondjuk a nyári időszakot kint töltik, vagy elmennek alkalmi munkába, akár máshova, vidékre.
ők azért bejönnek a téli időszakba, és ugye vannak azok az utcás hajléktalanoknak szoktuk mondani, akik a télen-nyáron ugye kint töltik ők. Az utcai szociális munkások minden nap hajnali 4 óráig járják a várost, meleg takarót és forró teát osztanak a rászorulóknak, novembertől pedig a Dugonics utcai krízisszálló is várja a fedél nélkülieket. Be kell indítani a hitelezést, bizalmat kell ébreszteni a befektetőkben, meg kell oldani az államadósság problémáját. Hosszú távon pedig jelentős erőforrásokat kell fektetni az oktatásba, mindezen problémákat pedig sikeresen kezelni a Szél-Kálmán terv, mondta a Pécsi Tudományegyetemen tartott előadásában John Lipsky, az IMF egykori vezérigazgatóhelyettese. Lipsky beszédében elmondta, a sikersztorinak tartja a 2008-as 20 milliárd eurós hitelprogramot, ami bár nem enyhítette hazánk minden problémáját, jelentősen csökkentette a magyar bankok válságnak való kitettségét. Közel 45 ezer darab veszélyes karácsonyi fényfüzér forgalomba hozatalát akadályozta meg a Nemzeti Fogyasztóvédelmi Hatóság áll közleményükben. A NAV-val közösen szervezett akció során összesen 44.500 veszélyes, égési sérülés és áramütés veszélyes fényfüzér forgalomba hozatalát tiltották meg. A hatóság munkatársai közel 5000 darab melegvízpárna forgalmazását is megakadályozták, mert azok áramütést okozhattak volna. Az idei évben is volt halálos áldozata a gombamérgezésnek Baranyában. Az esős, ködös idő az utóbbi napokban kedvezett a gombák növekedésének, a fagy beálltával viszont lassan vége a szezonnak. A szakemberek ennek ellenére mindenkit óvatosságra intenek. 1 kiló 10 darab, ez nagynak számít. Ilyen hatalmas vargányákat is árulnak a pécsi vásárcsarnokban. Az időjárás most nagyon kedvezett, ez a párás, ködös idő nagyon kedvezett. Nagyon sok gomba megjelent, megjelentek a tavaszi gombák, rengeteg gomba volt, mindenféle megjelent. Az utóbbi időben megjelent a gyilkos galóca, körülbelül egy hete. Orbán Imre szerint az árusok tisztában vannak a gombák veszélyeivel, az átlag emberek viszont könnyen bajba kerülhetnek, ha nem vizsgáltatják be, amit szedtek. Gyilkos galócát nagyon sokszor összekeverik a galambgombával, mert a színe, például a színe hasonló. Tehát ilyen világos zöldes, most a galambgomba világos zöldes kiadásban is megjelenhet, és így összekeverhető. A múlt héten egy ilyen tévedés áldozata lett egy vajszlói asszony. Másoktól kapott ajándékba gombát, azt ne fogyasszák el. Tehát mindenki a saját felelősségére persze azt teszik, amit akar, de tessék bevizsgáltatni, nem véletlenül van rá mód gyakorlatilag a nap 24 órájában mindig. Káda Zsuzsanna főorvos sok mérgezéses esettel találkozott már. Mint mondja, a felelőtlen gombaszedés a fő ok. A betegek mindig úgy érzik, hogy ők tudják és értenek hozzá. Általában az elkészítés módja is számít, mert pörkölt formájában fogyasztják gyakran, és annak sokkal hamarabb jelentkeznek a tünetei. Hozzánk leginkább az utóbbi időben gyomorbél, hurutra jellemző tünetekkel, tehát hevenyhányás hasmenéssel jönnek. Pécsett az idei szezonban egyenlőre még nem történt súlyos mérgezés. 23 millió forintot fizet a város Bencsik István, Isten újját megformáló szobráért. A Kossuth díjas szobrász tetjén található alkotását több részletben fizeti majd ki az önkormányzat. Páva Zsolték azért vállalták a teljesítést, mert arra már Toller László és Tasnádi Péter is ígéretet tett, áll a bama.hu írásában. A műalkotás a Genezis sorozat egyik darabja, értékét 23 millió forintra becsülte a felkért zsűri. A média véradásért elnevezésű régiós véradáson 412 jelentkező összesen 374 egység vért adott. A pénteken lebonyolított véradáson 136-an adtak vért Pécsről, ezzel együtt a régió további nagyvárosáiban összegyűlt a 374 egység életmentő vér. Az eseményt a Pécsi Vérellátó Központ és a Vöröskereszt szervezte a Dunántúli Napló támogatásával, a véradáson a Pannon Televízió is képviseltette magát. Jövő év közepétől lép életbe a trafik törvény, ez alapján lehet majd csak dohányterméket árulni Magyarországon. A kiskereskedőknek koncessziós szerződést kell kötniük az állammal, hogy árusítani tudjanak. A szakemberek szerint kicsi, de tisztességes jövedelmet biztosít az új rendelkezés.
Dohány kiskereskedéssel foglalkozik Káldi Zsolt. Azt mondja, nem tudja még milyen változásokat is hoz munkájában a szeptemberben elfogadott trafiktörvény. Kíváncsi vagyok az árrésre is, hogy meghagyják-e, vagy mi lesz, mert hogyha ez így marad, akkor nagyon nagy forgalmat kell ahhoz generálni, hogy mindent ki tudjon az ember gazdálkodni. Úgyhogy sok a kérdés, várom a válaszokat. Éppen a felmerülő kérdések miatt kezdett országjáró tájékoztató körútba a Magyar Dohány Kiskereskedők Egyesülete. A törvény szerint jövő év közepétől csak koncessziós szerződés alapján működő kereskedők, egyéni vállalkozók, illetve gazdasági társaságok árulhatnak cigarettát. A dohányboltokban dohánytermékeken kívül mást nem lehet majd kapni. A cigarettán 3-5 százalékos árrés lesz. Ahhoz napi 500 doboz cigarettát kell eladni, de hogy 300 ezer forintnyi árrés keletkezzen, amiből 175 ezer forint a személy jellegű kiadás, és ebből csak 80 ezer forintot vihet haza a kiskereskedő, a többi pedig az egyéb járulékos költség. Azonban nem csak egy trafikot üzemeltethet majd egy vállalkozó. Egy időpontban egy személynek 5 konceszziós szerződése lehet egyidejűleg. Tehát mondhatni azt is, hogy 5 trafikot üzemeltethet. A tervek szerint 5-6 ezer trafik működik majd. Jelenleg 40 ezer dohányárusító hely van az országban. Így jelentősen nő majd a trafikok forgalma, mondja Ador Jánné. A koncessziós díjat még nem állapították meg. Az Egyesület szerint ez nagyjából évente 100 ezer forintos kiadás lesz majd. Ismét csökken a 95-ös benzin, valamint a gázolaj ára, írja az MTI. A 95-ös benzin literenként 10 forinttal, a gázolaj pedig 4 forinttal kerül kevesebbe szerdától. Legutóbb múlt héten csökkentette 10 forinttal a 95-ös benzin árát a MOL, de a gázolaj nagykereskedelmi ára is 7 forinttal csökkent múlt hét pénteken. A csökkentéssel a 95-ös benzin átlagára 413 forintra, a gázolajé pedig 426 forintra esik vissza. Szerdán pénteki, minden szentek és halottak napján pedig szombati menetrend lesz érvényben a MÁV járatain, áll a MÁV Start sajtóközleményében. November 4-én vasárnap már a megszokott vasárnapi menetrend szerint közlekednek a vonatok. A közlekedési társaság tájékoztatójában felhívja a figyelmet arra, hogy a kegyeleti ünnep várható utasforgalmához igazodva a vonatok plusz kocsikkal közlekednek majd. A pénztárak előtti sorban állás elkerülése érdekében a MÁV a menetjegyek előzetes megvásárlását vagy azok internetes megvételét tanácsolja az ünnepek ideje alatt utazóknak. Lejárt Jonathan Todd Handley próbajátéka a pécsi VSK Pannonpower férfi kosárlabda csapatánál. A center játékos meggyőzte a szakmai stábot, így a szezon végéig maradhat a pécsi kosárlabda csapatnál játékosa. Handley október közepén csatlakozott a csapathoz. A 28 éves 206 centis amerikai center és magas bedobó az előző idényben egy finn együttesben játszott, és a legutóbbi szezonban 34 bajnoki mérkőzésen lépett pályára, tudtuk meg a Nemzeti Sport írásából. Regionális híreink következnek. Feláldozta a kormány a gazdasági növekedést a költségvetési stabilitás oltárán, ez Dávid Ferenc mondta a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének hétfői Bonyhádi Fórumán. A főtitkár szerint voltak jó intézkedései a második Orbán kormánynak, de a kabinet sok hibát követett el. Egy 9 helyszínből álló fórumsorozat első állomása volt a hétfői Bonyhádon megrendezett gazdasági konferencia. A Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetsége által szervezett programon Dávid Ferenc főtitkár azt mondta, a Matolcsy György által a közelmúltban bejelentett 2 több 100 milliárd forintos megszorító csomagra a költségvetési hiány megfelelő szinten tartása miatt szükség van. A kiigazításnak viszont hátrányai is vannak. A magyar kormány feláldozta a jövő évi növekedés lehetőségeit, feláldozta mégpedig a költségvetési stabilitás oltárán. Krisán László, a KAVOSZ vezérigazgatója azt mondta, az elmúlt 15 évben eddig minden kormányzat csak a szavak szintjén támogatta a vállalkozókat, akiknek 6-700 ezerre tehető országosan a számuk.
Krisán László azt is mondta, a 10 éve indult Széchenyi kártya program az egyetlen működőképes projekt, amely a vállalkozókat segítheti. Ezért van szükség a program termékpalettájának folyamatos bővítésére. Nem azért találtuk ki a Széchenyi kártyán belül az uniós pénzekhez szükséges önerőhitelt, mert most ráértünk, hanem azért, mert láthatóan ma egy vállalkozás nem tud azért pályázni az uniós pénzekre, pedig volna pénz, és volna mire pályáznia, mert nincs hozzá önereje. Önerő nélkül pedig győztes pályázat sincs, anélkül pedig elmaradnak a fejlesztések, és még a munkahelyek is megszűnhetnek, amelyekből a statisztikák szerint Tolna megyében most sincs sok. Ha csak a megyéről beszélünk, akkor az országos átlaghoz képest egy kedvezőtlen trendet látunk. Nagyjából egy 14%, pontosan 13,8%-os munkanélküliség várható erre az évre. A VOSZ által szervezett gazdasági fórumsorozat következő állomása Székesfehérvár lesz. Míg 2008-ban 4,5 millióan nyújtottak be személyi jövedelemadó bevallást, tavaly a számuk már nem ért el a 4,3 milliót. Néhány év alatt 240 ezer fővel zsugorodott az ESZIA bevallást benyújtók száma. Ennek egyik oka az lehet, hogy a korábbi fehéredés után egyre többen térnek vissza a szürke zónába, ezt írja a Napi Gazdaság. Tolna megyében is megmutatkozik a csökkenés. 4 év alatt 3500-zal kevesebb adóbevallás érkezett a NAV-hoz, tájékoztatta híradónkat Mozsik Szilvia. A NAV sajtóreferense híradónknak elmondta, a feldolgozási adatokból nem tudnak pontosan következtetni arra, miért következett be ez a csökkenés. Az egyfőre első munkaviszonyból származó jövedelem hazánkban tavaly 1,9 millió, azaz havi 160 ezer forint volt. Ez az összeg megyei szinten 18 ezer forinttal kevesebb. Tolna megyében a tavaly évben az egyfőre első munkaviszonyból származó jövedelem havi összege 142.500 forint volt, ez éves szinten 1.709.000 forint, és hogyha 2008 óta nézzük ugye a személyi jövedelemadó bevallási adatokat, akkor ez évről évre egy folyamatos emelkedés, hát kismértékű, de folyamatos emelkedés tapasztalható. Egyre kevesebb a jelentkező a középiskolai kollégiumokba. Bár a bentlakás ingyenes, a szülők sok esetben még a napi háromszori étkezést sem tudják kifizetni gyermeküknek, akiknek így a napi ingázás terhével kell megküzdeniük. Tény viszont, hogy a havi diákbérlet sokszor olcsóbb, mint a kollégiumi költség. Akár 5000 forint is döntő érv lehet amellett, hogy a diák naponta bejárjon vidékről az iskolába, meséli a tapasztalatokat Giber Vilmos. Jelen pillanatban 410 kollégistánk van, ez mondhatom az elmúlt 9 év tulajdonképpen legkevesebb létszáma, hisz voltunk úgy, hogy minden hely már foglalt volt a kollégiumban, és plusz még 60 fő volt a várakozó listán. Most viszont se várólista, se túl jelentkezés, közel 30 szabad férőhely van a kollégiumban. Giber Vilmos azt mondja, a bentlakáshoz a diáknak gondoskodni kell váltóruhákról, adott esetben úszófelszerelésről, és bár a kollégiumi férőhely ingyenes, a napi háromszori étkezés 13 ezer forintot tesz ki egy hónapban. Ehhez jön még a heti kétszeri utazás költsége, mindezeket összevetve sok esetben olcsóbban jön ki a fiatal, ha naponta ingázik a vidék és a Somogyi megyeszékhely között, hangsúlyozza az igazgató. A családok most már papírral és ceruzával számolják ki, hogy a gyereket a kollégium bíratják-e vagy nem. Hasonló gondokkal küzdenek az Eötvös Loránd Műszaki Szakközépiskola kollégiumában is. Itt a 2007-es létszámhoz képest drasztikus a csökkenés, mondja Horváth Miklós. Akkor a kollégiumban 500 fölött volt a tanulók száma, ma pedig 330 és 350 között van a létszám. Ezzel arányosan pedig megemelkedett a bejáró diákok száma. Az igazgató szerint azonban számos előnye van a bentlakásnak, még annak költségei drágábbak is. Így például a rendszeres étkezés, a korrepetálás, közösségi programok, vagyis hasznosan és tanulással lehet eltölteni azt az időt, amit egy bejárós a buszmegállóban vagy utazás közben nem tud kihasználni. Megtakarítás az nem olyan nagyon jelentős mértékű. De én azt gondolom, hogy ebbe az is szerepet játszik, hogy ahol nagyon kevés a pénz, ott a kevés pénz is rengeteget jelent. Másrészt ezeket a tanulókat bevonják a házi munkák otthoni világába, dolgoznak, gyűjtenek fát, vigyáznak a kisebbekre. Tény, hogy egyre több család küzdik megélhetési gondokkal, ez látszik meg a kollégiumi jelentkezési arányokban is. Az étkezés költségeihez az iskola is próbál kedvezményeket nyújtani, ám az ő lehetőségük is korlátozott, hangsúlyozta Horváth Miklós igazgató. Bombával fenyegette meg szombat délután egy 31 éves nagykanizsai férfi a Zágrából Budapestre tartó vonatot.
Még Horvátországban járt a szerelvény, amikor felhívta a rendőrséget, hogy robbanó szerkezet van rajta, amit útközben működésbe fog hozni. A horvátok azonnal ellenőrizték a vonatot, ugyanez megtörtént, amikor Gyékényesnél átlépte a magyar határt, de nem találtak semmi gyanúsat. Onnantól magyar rendőrök és tűzszerészek is utaztak a vonattal. A fenyegetés miatt a szerelvény több mint 120 perces késéssel közlekedett. A 31 éves férfi ellen valótlan tényállításával elkövetett köznyugalmat súlyosan megzavaró közveszéllyel fenyegetés miatt indult eljárás. Töklámpás, maskarák és hangos házi bulik. Napjainkban egyre népszerűbb a Halloween, amelyről sokan tévesen azt hiszik amerikai találmány, holott Európából a kelta kultúrából származik. Sokan nem művelik az ősi hagyományokat, hiszen a halottak napja a csendes megemlékezés ideje, mondják. A töklámpás, az ijesztő maskarák mind a Halloween velejárói, hazánkban is egyre népszerűbbek a halottak napja estén tartott partik. Hát igazából nem nagyon szoktuk megtartani ezt a Halloween-t így, ahol én lakom. Hát igazából én elfogadom most, engem nem zavar. Igazából meg szerintem vicces is mondjuk, hogyha jónak öltöznek, vagy ilyen jó jelmez van. Hogy mi a véleményed a Halloween kultuszról? Szerintem jó. Te követed? Jó dolog ez, hogy így Magyarországon is ennyire töközünk? Szerintem igen. A legtöbben úgy vannak a kérdéssel, hogy mivel a halloweenezés egy amerikai szokás, inkább maradnak a keresztény hagyományoknál. Igazából én nem vagyok nagy híve ennek, mert ez ugye egy nem magyar szokás, igazság szerint, úgyhogy igazából nem tudok mit mondani. Ez nem magyar népszokás, tehát nem is Magyarországról származik, és én nem vagyok a híve. Tehát mi minden szenteket és halottak napját ünnepelünk Magyarországon, és szerintem mi maradjunk meg ennél a hagyománynál is. A Halloween az ugye Amerikából indult, az az ő ottani népszokásuk. Ez azonban tévhit, kevesen tudják, de ír telepesek vitték a kelta hagyományt a tengeren túlra, ahonnan a popkultúra tömegessé válásával jutott vissza az öreg kontinensre. A Halloween az All Hallows Eve szóból ered, vagyis a Minden Szentek napja előtti éjszaka. Ma már leginkább angol szászajkú országokban ünneplik, elsősorban az Egyesült Államokban van nagy kultusza. Ilyenkor maskarába öltöznek, hangoskodnak az emberek, hogy így ijesszék el a hiedelem szerint október 31-ei jelén a sírból kiszálló lelkeket, amelyek testet keresnek maguknak. A keresztény kultúrában is van hagyománya a hiedelemnek, ugyanis úgy tartották, ilyenkor a holtak miséznek a templomban, amíg a harang szól, addig hazalátogatnak körülnézni. Gyertyát pedig azért szokás gyújtani, hogy annak fényénél visszataláljanak az elhunytak lelkei a sírba. A tél kopogtat, de ez a fantasztikus autókrossz versenyzőket mit sem zavarja. 21-en álltak rajthoz vasárnap Dunaföldváron a Duna Kupa 6. fordulójában. A szakadó eső miatt több órás késéssel indult a verseny, és a gépátvételnél is szigorúbbak voltak a szokásosnál. Akiknél a sárvédőgumék, az ablaktől és az ablakmosó nem volt rendben, a főbíró nem adta meg az engedélyt az indulásra. Sok új autóval is találkoztak a szervezők, ez mentette meg a versenyt. A 6 kategória mellett nagy sikere volt a női és a szerelő futamnak is. Sárdagonyázásból ezúttal nem volt hiány, a nézők jól szórakoztak. Holnaptól lassú felmelegedés kezdődik, az időjárás részletei előtt azonban következzenek főbb híreink még egyszer egy-egy mondatban. Panasz a rosszabb életkörülmények miatt, 10 milliós tartozása van, de jobb lakást szeretne egy pécsi nő. Fagyosak az éjszakák, megteltek a népkonyhák és a melegedők. Pécset még nem, Vajszlón már ölt a gomba, a fagy beálltával lassan vége a szezonnak. Napi 500 doboz cigit kell eladni, 80 ezer forint keresetért, a trafik törvényről tájékoztattak Pécset. Szerdán sok lesz a napsütés, délutántól kezdődik délnyugat felől a felhősödés. A Dunántúlon megélénkül, északnyugaton megerősödik a délkeleti szél. Hajnalban még többfelé fagyni fog, északon és nyugaton helyenként pára köd képződhet, napközben viszont felmelegedés kezdődik. 7-9 Celsius fokra számíthatunk majd. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk, viszontlátásra!